Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit az Első Látásra című sorozatunk következő epizódjában. A mai részben a Tower Factory játékot fogjuk megnézni. Ez egy ilyen szállítószalagos, kraftolós, anyaggyűjtögetős játék, ugye maga a Factory része a játéknak, de van egy ilyen Tower Defense-es része is, ami igazság szerint érdekessé teszi a játékot, tehát van benne egy pici nehezítés, és legfőképpen nekem a grafikája miatt tetszik a játék, egyébként mindenki számára elérhető a demo Steamen, le lehet tölteni és ki lehet próbálni, egyébként pedig novemberben fog megjelenni a játék, nincsen óriási nagy gépigénye, van egy nagyon picike kis tutoriál, amit egyébként végig lehet vinni a legelején, és akkor ott bemutatja a játékot, de igazándiból semmi extra nincsen, úgyhogy kezdjünk is egy sima, egyszerű játékot. Alapvetően anyagot kell gyűjtenünk, és a lényeg az az, hogy lehetőleg minél gyorsabban. Először is ugye fát kell vágnunk, mindenre rá tudunk klikkelni, a vasdal tudunk mozogni, rá kell klikkelnünk a fákra, és igazándiból annyit kell gyűjtenünk fát, hogy tudjunk építeni egy ilyen favágó dolgot, és hogyha ez megvan, minél több fát körül ér nekünk, vagy átér, annál többet tud bányászni, vagy fát vágni, mégis az a lényege. És onnantól kezdve pedig ilyen szalagrendszerrel be tudjuk vinni a bázisra. Na most, amint ezzel megvagyunk, már is van automatikusan ugye fánk, és tudunk fát farmolni, viszont az idő a jobb felső sarokban telik, úgyhogy nekünk figyelnünk kell, és minél hamarabb össze kell szedni ilyen akorn kanonra 50 fát. Úgyhogy én első körben egyébként van 2 darab ágyunk, ami védi a tornyunkat. Már is egyet egyébként lerakok, és akkor ez itt gyönyörűen R betűvel tudjuk forgatni. Bal oldalt írja egyébként, hogy mi az irányítás. Tehát egy ilyet lerakunk, és akkor már is tudunk... Vagyis hát van egy plusz tornyunk, ami meg fog minket védeni. Ellenfelek fognak jönni, tehát mindenképpen védekeznünk kell majd. És alapvetően az a legjobb, hogyha mindenből többet csinálunk. Tehát például ebből is már is elkezdek egy másodikat. Nekem ez így tetszik most. Tehát már is leraktunk egy másodikat. És szépen ezt is bevezetjük a bázisra. Tehát dupla annyi fa jön most már. És igazándiból nekiállhatunk követ is szedni. Kőre is szükségünk lesz. Hát van több kőlelőhely. Az első kőbánya az már meg is építhető. És igazándiból mondjuk ide belerakjuk így a mindennek a közepébe. Jó. És egyetlen dologra lesz szükségünk, egy ilyen közösítőre egyébként. Ez ugye a legtöbb játékban... Már jönnek is az ellenfelek, tehát körülbelül így odarakjuk, és akkor innen bevezetjük. Ez egyébként a remélhetőleg lelövik egyébként a kis ellenfeleket. Ó, nagyon jó, meghalt. Először csak kis gombák jönnek, azt utána még többen jönnek, kell még egy torony, mert egyébként kevés lesz. Tehát már most a játék legelején, azaz lőjétek őket. És kapunk egyébként értük ilyen picike kis light essence-eket, vagy lelkeket, vagy hogy mondjam. Most jelenleg ugye már jön a kő, jön a fa, és igazándiból a következő nekünk az majd ez lenne ballista, mert az jóval nagyobbat tud sebezni. Viszont ahhoz, hogy olyan fát tudjunk szerválni, kelleni fog sawmill, amihez még nincsen elegendő anyagunk, úgyhogy... manuálisan még kell vágni fát. Egyébként a maga a Tower Defense része, az szerintem már mindenki játszott vele. Mindenki játszott már akár telefonos játékkal, ilyen Tower Defense-es játékkal, vagy akár PC-n is, bár elég kevés van. Eléggé népszerű, és mégis kevés játékot csinálnak belőle, sajnos. A lényeg az viszont, hogy itt nekünk ugye maga ez a Satisfactory része, Factory része ugye maga a nevében is a Factory, ugye, hogy itt a nyersanyagot is úgy kell szednünk, mint az állat, tehát nagyon oda kell rá figyelnünk, és most gyakorlatilag nekem építenem kell ugye egy ilyen sawmillt,
ami mondjuk ebbe az oldalba fog így bele menni, de egyébként mindjárt megnézzük, hogy hova is építsen pontosan, mert akkor nem kell ugye felesleges energiát elpazarolnunk, az ott jó lesz. Még az ellenfelekkel jók vagyunk, de én szerettek biztosra menni, hogyha lerakunk még egy ilyen kis köpködőt, és akkor szépen lelövi őket. Ugye ezt meg kell táplálnunk, ezt a szómilt, ezt a fafeldolgozót, és értelemszerűen ugye ilyet kell hozzá raknunk. Na most itt az a helyzet, hogy érdemes legalább kettőt, tehát itt most ez elég hülyén néz ki, de érdemes kettőt rápakolni. Azon gondolkozom, mert ugye itt sok olyan rész van, ami ki van nekünk takarva, legyen így, meg így. Tehát itt még nincsen ugye felfedezve csomó rész, és azt mi most még nem tudjuk egyelőre használni. És akkor ide be kell úgy raknunk, hogy bemenjen a dolog. Jó, itt már jönnek az ellenfelek, itt szaka van. Na, nem azt szeretnék építeni. Tehát ott jönni fog egyre több ellenfél, és nekem pedig ugye ezt be kell vinnem oda a bázisra, a toronyba. Már wave 1 van, tehát igazándiból ennyi időnk volt felkészülni, és most már elméletek folyamatosan jönni fognak. Most az a kérdés, hogy túl fogjuk-e tudni élni ezt a dolgot, és hogyha bejutnak, akkor sajnos nekünk az fájni fog. Ugye ott a kristályunknak az élete már bele is csapott kettőt. Sajnos nem sikerült teljes egészében. Még kéne ehhez deszka. Na szóval az első éjszakát azt nem sikerült tökéletesen megoldanunk. Úgyhogy még több anyagot kéne szedni és még több dolgot kéne építeni. Mert ez egyelőre kevés. Jönni fognak megint az ellenfelek. Már jönnek is szépen lassan. És igazándiból ugye nekünk ezt kéne felpörgetni és még mindig nem elég a... Még csak 13 van, viszont a kicsi tornyokból tudunk még rakni, tehát azért többen lőjék már őket. De ahogy nézem, még ez is kevés lesz. Rakunk még egyet. Nem nagyon tudunk a elején mit csinálni, ugye ez az, amit nagyon meg kellene pörgetnünk, de hát egyelőre még sajnos nem állunk úgy, hogy nagyon megpörgessük. Már csak egy deszka kell, mindjárt megvan. Jó, és akkor ezt ide szépen berakjuk, hogy lője őket ezerrel. Ez jóval nagyobbat sem, ez ugye a pici tornyok, azok csak, de hát így is be fognak érni sokan szerintem. Pici tornyok az 6-ot, a nagy az 20-at sebez. Igen, még egy bejut, sajnos, igen. Ezek a pici tornyok, ezek nem, egyébként az az igazság, hogy most még lehetne itt pörgetni közben a gyártást, és azon gondolkozom, hogy igazándiból ide még rakunk egyet, egy favágót, igen, és rakunk még egy ilyet. Na ott már egy komolyabb ellenfél jön, és igazándiból nem igazán állunk jól a dolgokkal. A játék nehézsége egyébként érdekes, tehát nem mondanám, hogy túl könnyű, viszont elméletileg megoldható, csak rá kell, arra szeretnénk, igen, csak rá kell egy picit gyúrni a dolgokra, még egy torony, mi nincs, kőből nincs elég. Most már szinte végünk van, így van. Hát nem jött össze. Tehát igazándiból egyedül a játéknak ez a része az, ami elég nehéz, hogy túléljük. Maga a tutorial az tök egyszerű, vagyis hát valószínűleg, hogyha az ember sokat gyakorol, akkor erősebb és erősebb lesz. Itt egyébként vannak ilyen érmék, amiket lehet kapni, és akkor itt vannak az upgrade-ek. Például ez megnöveli az életét a tornyunknak, az alap sebzését a toronynak kettővel megnöveli. Például rakjunk egyet erre, már is többet fog sebezni, és kezdjünk egy másik játékot, próbáljuk meg még egyszer, hát ha sikerül, és most egy kicsit jobban rá kell az alapanyag szerzésre koncentrálni,
Tehát ugye már is az elején elkezdünk ezerrel fát vágni, és már is lerakhatjuk az első favágót, hát nem túl szerencsés, legyen ez így. Igen, ez 3, közben vágjuk ugye a fát manuálisan, behúzzuk a... Tehát igazándiból ez ilyen rásolós nagyon, tehát igyekeznünk kell, most már van fánk, tehát a fa az oké, az most már jön, most már kell kő ott látni valami köveket. És ugye hát értelemszerűen csak azon az úton fognak tudni jönni, támadni, tehát arra kell majd nekünk rá gyúrni. És most igazándiból, hogyha minden igaz, akkor ide berakhatnánk például még egy favágót. Arra úgy kéne, hogy minél több fát szerezzünk. Igen, tehát hogy ugye az alap... Tehát a fával már ne kell foglalkozni, majd ugye kell még a deszkához is. Most ugye szedjük a követ, hogy kövünk is legyen, és azt nézem, hogy honnan lenne érdemes majd. De szerintem ezt a bányász dolgot fogjuk itt. Mennyi is kell hozzá? 30, tehát még fa. Jó. Tehát akkor ide jöhet egy ilyen kő. Így, miközben vágunk manuálisan is fát. Jó, kelleni fog egy... Ilyen nekünk, így, jó, kelleni fog ide, hogy bevezessük. Jó, tehát már kövünk van, közben vágjuk a fát ezerrel. Így is van. Igazándiból azon gondolkozom, hogy ezt az oldalt fogjuk a fakitermelésre használni. És arra gondoltam, hogy ide rakhatunk, akkor legyen egy. 2, jó, kell egy ilyen, hogy ide bevezetjük ezt, jó, az oda, oké, már jönnek az ellenfelek, úgyhogy most egyelőre gyorsan még 50 fát ki kell szedni, ugye, hogy tornyot tudjunk csinálni, mert ugye 3 torony az, ami igazándiból elég ahhoz, hogy a kicsiket leverje, jó, és akkor kell nekünk, ugye ez a deszka gyár, 50 fa kell hozzá, úristen. Rengeteg fát kell még vágni. Jó, megvan a deszkagyár. És akkor azt ugye, hogy rakjuk úgy, hogy majd a későbbiekre gondolva bele tudjunk kötni további fa feldolgozókat. És közben vágjuk a fát ezerrel, mert még mindig kell a torony. Ugye most alapvetően egy picivel több már a sebzés a toronynak, az a legelső kezdő toronynak, úgyhogy ez így már jó. És lerakunk most még egyet, mert előbb is egyébként jó jött az, hogy több volt belőle. És közben még vágjuk ezerrel a fát. Ugye össze kéne szedni annyi deszkát, amire nem nagyon látok esélyt, ha csak nem. Ha csak nem lerakunk ide még egyet mellé, nincs elég kövünk majd mindjárt. Jó. Tehát lerakunk még egyet. Biztos egyébként, hogy idővel ugye ki fog alakulni mindig a tökéletes setup, amit az ember, ha követ, akkor tökéletesen fog működni. Itt most az elején egyébként elég nehéz ugye úgy kitalálni a dolgokat, hogy minden jó legyen és működjön. Igen, és akkor oda kell még egy ilyen. Így. És igen, csak ugye építkezés közben például az ember nem nagyon tud figyelni a dolgokra. Tehát most egy picivel jobban állunk, mindjárt megvan az első nagy tornyunk. Ha minden igaz, kell hozzá még valami. Kő, kell kő. Na, 40 kő kell hozzá. Nem tudom, hogy addig sikerül-e... Amíg éjszaka nem lesz, még 20 másodperc, és hát az első komolyabb wave jön. Nem vagyok benne biztos. A lényeg az, hogy igazándiból most már deszkát elég gyorsan gyártunk. Lehet, hogy el kéne még osztani ott azt a másikat is, hogy kétfelé menjen. Mert az úgy lenne az igazi. Na, 5, 4, 3, még kell kő, még mindig kell kő. Úristen, gyerünk, gyerünk.
Még egy picit, pár kő. Pár kavicsom múlik. Jó, megvan. Oké. Komolyabb torony. Már lőheti is őket, jó. Közben pedig bányásszuk a követ, mert ugye értelemszerűen kelleni fog, és még lerakhatunk legalább kettő tornyot, ami még pluszban sebzi őket. És eddig egy sem ment be, tehát működik a dolog. Legalábbis az első éjszakát túléltük, valószínűleg tartom, hogy a második éjszakán már sokkal-sokkal-sokkal többen jönnek, úgyhogy valamit itt kéne a dolgokkal kezdeni. Most először is még egy ilyen nagy tornyot csinálok, mert tuti, hogy kelleni fog, és csak utána fogunk tovább lépni a további nyersanyagoknak a összeszedésére. Hát igen, jó, ez egyébként már ilyen szép nagy. Na, akkor, tehát itt ugye kellene nekünk egy olyan elosztó, hogy ugye kell egy ilyen, ami elviszi két felé, igen, és itt pedig kell egy olyan, ami beveszi és oda viszi be, igen, jó. Tehát igazándiból ez ilyen full satisfactory, meg faktórió, tehát el tudjuk osztogatni a dolgokat úgy, ahogy akarjuk, meg szeretnénk, közben a tornyokat gyakorlatilag folyamatosan rakhatjuk, minél több van, annál jobb. És akkor a kőtermelés az, ami... Na most igen, ugye ilyenkor gondban vagyunk, mert most... ugye, hogyha követ szeretnénk, akkor hát ide kéne rakni. Mert ott a lenti részt nem igazán tudjuk úgy megoldani, hogy ez nekünk jó legyen. Ezt így, és akkor az pedig oda bele. Jó. Na, egyelőre jók vagyunk. Ott már elég nagy ellenfelek jönnek. Úgyhogy, az közben ott fogy az anyag. El fognak fogyni a fák is, meg minden is. És ugye nekünk van egyébként ilyenünk majd, hogyha idővel tudunk bonfire-t csinálni, akkor az azt jelenti, hogy föl tudjuk deríteni ezeket a területeket, mert ugye a ellenfelek valahonnan jönnek, tehát meg kell nézni, hogy honnan jönnek az ellenfelek. És hogyha megnéztük, akkor ugye valószínűleg őket is meg fogjuk tudni csapkodni, legyen így. Jó. Na, jó, akkor. Hát a kő az egyébként egy idő után el fog fogyni. És ugye az ellenfelek meg folyamatosan fognak jönni. Úgyhogy deszkából egyébként rohadt jól állunk. Nem tudom, hogy tudunk-e már csinálni ilyen. Tudunk. Na, kezdjünk el errefele terjeszkedni, jó? Nézzük meg, begyújtódik, és akkor mutatja, hogy ott mi van. Na, például már is van kő, tehát azt ott majd haza lehet hozni. Sőt, igazándiból el is lehet kezdeni a transportálást, úgymond. Tehát például lehet ide rakni egy bányát. Na, be fog érni? Be fognak érni? Nem fognak beérni? Jó, egyelőre még nem fognak beérni. Na, tehát ugye ezt kellene innen elhoznunk. Igen, az úgy. Arrafele. Oké. Ajaj. Ezzel még vannak bajok. Nem tudom, hogy ezt a fán keresztül be lehet-e, de nem. Így. És akkor... Oda. Az rámegy úgy? Nem. Tehát igen, oda kell is egy elosztó, vagyis egy olyan ugye, amibe bele lehet. Így. Na, most már akkor dupla mennyiségű kő áll rendelkezésünkre, és egyébként pedig jönnek a következő wave-nél az ellenfelek, úgyhogy oda kell figyelnünk, tehát akkor dupla, sőt, hát tripla mennyiségben jön a kő,
Ugye a fát azt vágunk, deszka is van ezerrel, és most már elég sok a ágyunk. Legalábbis remélhetőleg elegendő. Na, még kell egy kevéske fa. Nem tudom egyébként, hogy ugye amit itt beépítünk, ott már keresztben nem nagyon tudunk vinni dolgokat, tehát valami értelemszerű rendszert kéne kialakítanunk. Na merre menjünk tovább? Nézzük erre mi van. Itt van valami. Ez mi ez? Obelisk of Speed. Na, hogyha oda rakjuk, akkor gyorsabban támadnak a tornyaink. Aha, és akkor erre lefele jönnek, tehát ez csak egy ilyen megtévesztés volt egyébként nekünk. De egyébként nézzük meg, hogy aki erre jön, az... Ja, de nincs elég fa. És itt már el is tűnt egy fa. Úgyhogy ezeket majd mind arrébb kell rakni, úristen. Ez nem lesz így jó. Hú, nagyon sokkal jönnek. Hé, hát meddig tart a kettes wave? Be fognak érni. Be fognak érni. Egyébként még mindig nem tudom, hogy mennyire jó ennek a játéknak ugye a balanszolása, tehát lehet, hogy nem is igazán lehet még így végigvinni, mert annyira nehéz egyszerűen, hogy jó, nem ért be. Hogy szinte kijátszhatatlan, de majd most meglátjuk, hogy hova jutunk. És már jönnek is. Ismét. Például, hogy nekem folyamatosan kell építeni ezeket a elég drága bonfire-eket. Mondjuk úgy, hogy nem olcsó mulatság. Úristen, és egyébként arra lesz az út, tehát arra kell majd tovább mennünk. És ugye innen is kéne még fát vágni. Azt nézem, hogy lenne a legegyszerűbb megoldani. Igen, és akkor ezt bevezetni oda. Jó, ez így plusz fa nekünk. És akkor még kell ide is rakni. És ezek lehet, hogy meg már beérnek, aha. Majdnem beért. Nagyon sokkal jönnek, nagyon nehéz. Én szerintem egyébként elég nehéz a játék, nem tudom, hogy kinek hogy sikerül majd megoldani. Ezt is ugye így kell, és akkor... Aha, már be is értek, be... Repülős izék ellenfelek jönnek, úristen, mit kellett volna még csinálnom egyébként? Ajaj! Hát megmondom őszintén, hogy nagyon-nagyon nehéz a játék, legalábbis egyelőre még nem igazán sikerült. Sikerült előrébb jutni, viszont egyetlen egy negatívumot érzek, hogyha ilyen hasonló felépítési, mint a mobil játékok, hogy csak egy darabig tudsz eljutni, és akkor 10-20 próbálkozás után lehet átjutni, vagy itt ugye a fejlesztésekkel tudsz előrébb jutni, akkor viszont... Egy kicsit én szerintem itt a... Ezek mit adnak? Ja, hogy többel kezdesz, több élet ugye, többet adnak. Katapult. Aha! Tehát ki lehet ezeket állokkolgatni, és akkor például a katapult gondolom sokkal nagyobbat sebez, mint a sima kis kezdő tornyok. Aha, tehát akkor gyakorlatilag nem is biztos, hogy el tudunk jutni odáig, mert a tutoriának a végén meg lehet ölni az ellenfélnek a kastélyát, de itt valószínűleg nem lehet addig eljutni, hanem ahogy egyre több ilyen pontot szerzünk, bele kell tolni ezekbe, és ahogy fejleszgetjük őket, ugye itt még ez nem elérhető a demóban, a Tier 2, Tier 3, annál erősebbek leszünk idővel, és akkor lehet, hogy tovább tudunk jutni. Egyébként még nagyon-nagyon az elején van, tehát 0.0.15-ös demo. Tehát igazából az alapötlet megvan, már sok mindent megcsináltak így, tehát működik a játék, és egyelőre bugokkal nem nagyon találkoztam, viszont összességében még azért rengeteg munka van szerintem, novemberig azért még dolgoznunk kell rajta. Viszont összességében tetszik a játék, csak azt nem tudom, hogy milyen irányba fut majd ki, hogy tényleg így folyamatosan köröket kell menni, és akkor majd csak ezek a upgrade-ek segítségével tudunk előrébb jutni,
vagy egy picit azért lejjebb veszik a nehézséget, mert azért vannak itt még ugye pályák majd, remélhetőleg több pályán is lehet játszani, de nagyon remélem, hogy nem ez a mobilos dolog lesz belőle, hogy 5 csilliószor kell játszani, mert így a PC-s játékhoz nem igazán illik szerintem. Egyébként maga az ötlet rohadtul tetszik, és a grafika is, tehát nekem teljesen bejön ez. De hát aztán lehet, hogy majd sok embernek nem fog tetszeni ez, hogy az ellenfelek meg bemasíroznak a bázisunkra. De minden esetre összességében szerintem jó a játék, viszont kíváncsi vagyok a ti véleményetekre, hogy kipróbáltátok-e, vagy esetleg ismeritek-e a játékot. És hogy sikerült-e megcsinálni az első pályát, vagy csak én vagyok ilyen béna, hogy nem sikerült rajta átjutnom, úgyhogy hozzászólásba írjátok le, hogy mi a véleményetek a játékról, vagy kipróbáltátok-e, esetleg meg fogjátok-e venni. Úgyhogy eddig tartott ez a kis rövid első látásra videó. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. Legközelebb találkozunk, én Karesz voltam, addig is szevasztok!